Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Pixel Mozi Plus csatorna, itt van velünk Ricsi és Zsolti. Hello. Sziasztok. Elérkezett az a pillanat, hogy végre a harmadik évadnak a végére jutottunk, lezárjuk a harmadik évadot, és végre kezdhetjük a negyedik évadot, egyébként a kibeszéléseink miatt. Olyan kérdések vannak bennem, amiket muszáj lesz kibeszélni. Jó. De akkor kezdeném, annyit még így hozzáfűznék, hogy én is örülök, hogy végre befejezzük itt a harmadik évadot, mert én nagyon-nagyon nehéz nekem ezt így megállni, hogy ne kezdjem el nézni a negyedik évadát. Az unokatestvérem ugye már hívott is, már szerette volna kibeszélni vele, és mindig így kibeszéljük az adott részeket. De annyit fűznék itt még hozzá az előző teóriámhoz, vagyis hát igen, ott a Boydnál, mikor a Julie visszautazott az időbe, ott volt ez az ötlet az időutazás elméletről, amit ott úgy bedobtam, és azt még itt kiegészíteném, hát ugye azon felül, hogy a Martin az fixen felismerte a Julie-t, hát ugye nevén nevezte, azt még így megjegyezném, hogy ugye a Martin, mikor már a Boyddal beszélt, ugye ő nem ismerte a Boydot, de mégis tudott Abbyről, ugye ez a Boydnak volt ugye a felesége, és így megjegyezte neki, miközben azt próbálta kiszabadítani, hogy nem lehet, hogy Abbynek volt igaza, és hogy ez az egész csak álom. Igazából ez se zavarhat be az elméletembe, attól függ, hogy mennyi lesz a Julie Martin későbbi jelenet, így ami még így a Julie előtt van, de beszélhetett róla igazából Julie erről a Boydnak a feleségéről, és hogy álomnak gondolta, úgyhogy azt visszaidézhette ide most a Martin, hogyha ezt az infót is, nem ilyen látomás vagy mindent tudok én is a helyről alapon tudok, hanem a Julie-tól. Úgyhogy az info, ami erről a Boyd feleségével történt kis mészárlással kapcsolatos, arról tudhat a Julie, és ezt mondhatta a Martinnak. Örülök neki ezeknek a kiegészítéseknek, ha eddig nem lettem volna totál megkavarva ebbe az egésszel, akkor sikerült még egy kis hozzávalót adnod az egészhez, hogy már rohadtul nem tudom, mi történik. De egyébként úgy Zsolti hozzátenném, hogy neked változtatott valamit ahogy kibeszélünk róla? Nem. Őt nem lehet megkavarni. Nem, őnek fixen megvan, ő tudja. Van egy ösvény, vannak is lejáratok, őt azt nem érdekli. Na, igen. Na, ugye a 9. rész következik, ez kb. Ez úgy nyit, hogy a Boyd és az Alice ugye Fatimát keresi az erdőben. Itt annyi, hogy az LG, hát most számomra is kezd egyre inkább kiderülni, hogy hát ez egy segghülye. Félelemtől ugye nagyon sokan a hídbe menekülnek, szerintem ezek mind idióták. Itt is ez történik, ugye az, amiket itt mond a Fatimának, tényleg érzem én is most ezt, amit mondasz, hogy tök para a gyereknek ez a mosolygós, ártatlan tekintete, és mégis rosszat, nem tudom, hogy a saját hite alapján csinálja a baromságait, de azt mondja a lánynak, azt mondja a Fatimának, hogy nem vagy fogoly. Oda megy az ajtóhoz a Fatima, így elráncsa onnan. Nem vagy fogoly, de nem mehetsz sehova. A másik meg az, hogy ugye ami a Tilivel történt, hát hogy az a baba megijedt, ja. Hát de könyörgök, attól még megtörtént. Milyen baba készteti gyilkolásra az anyját, így átvéve az uralmat felette, mert a vége a jelenetnek végül is az, hogy Fatima megissza a vért. Most mennyire hülyének kell ahhoz lenni, hogy most mit gondol, ez a megváltó lesz, hogy egy kisgyerek megszületik, és akkor kivezeti őket? Azonnal felnő, azt mehetünk ki? Vagy mire gondol? Ezt ő nem tudhatta, hogy azonnal felnő, de azért az elgondolkodható, hogy vért kell adni egy messiásnak? Vagy mi lesz ez a gyerek? Teljesen hülye. És tényleg az van, hogy oké, ha itt egy angyal, születik egy baba, akkor tényleg egyfajta messiást várunk, vagyis az LG vár, de szegény gyerek tényleg egyre idiótább. Szerintem még hülyébb, mint Sarah volt. Mert vallásos. És a Sarah az nem volt az igazából, őt csak ilyen ártatlanság jelképeként bemocskolták idézőjelesen, de azért mondtam, hogy a vallásban menekülők, akik a félelemtől a vallásban menekülnek, azok mind idióták. Az LG is egy idióta. De nagyon-nagyon jó hozzá. Tehát itt most a gyerek, amit lehoz, az brutális, a mosolygásával, és minden rendben lesz, kurva jó, nagyon jó. Na, tovább menve itt annyi, hogy a Viktor, hát itt a Viktort ugye teljesen kikészítette az emlék, amit most megtudott, hogy miatta halhatott meg az édesanyja. Itt annyi, hogy Tabitha próbálja vigasztalni, és megérinti, és megérez valamit, van egy ilyen sugallata,
egy furcsa érzés, és ami érdekes, hogy ezt a Sarah is észrevette, hogy a Tabitha itt valamit megérzett, miközben megérintette a Viktort, de itt lényegében ez csak így ennyi volt, így kezdik felvezetni azt, ami majd később történik, azt majd ott kibeszéljük jobban, de itt annyi van még, hogy a Julie-t ugye a Kriszti épp megvizsgálja azután, ami történt vele az előző részben, hát ugye szerencsére nincsen baja. Itt van egy ilyen kis érdekesség, egy ilyen meta érdekesség, hogy a Miriel már tudja, hogy én meg a Zsolti figyeljük, mert a pulcsiát így a derekára kötötte. Megérezte. Látod, ezt is megérezte. Tudással akar villogni, nem a testével. Sajnos. De innentől fogva mindig takarva lesz, amit mi figyeltünk a Zsoltival. Itt annyi van, hogy a Jim megtudja, hogy a Julia a Randall-lel csavargott, el is megy, már hogy így a Randallhöz olyan sokat, esetleg messzire nem kell mennie, ugye itt lakik az alagsorban, mikor odaér hozzá, a Randall megint épp a kabócákat hallja így a fejébe, de igazából itt azt hittem, hogy a Jim most jön vitázni, hogy szálljál le a lányomról. Igen. Igazából tök normális volt a Jim, igazából csak azért jött, mert megérteni akarja, mit történt a lányával, tudja, hogy azt titkol valamit, nem mondja el, és hát a Randall is ugyanazt élte át, mint a lánya, és hát ha majd ő ezt elmondja. És ez is csak ennyi volt, de itt azért megjegyeznék egy ilyet is, hogy lesz később egy ilyen Randall jelenet, ahol mint egy sokkolni akarja a fejét, hogy megszűnjenek benne ezek a nem is tudom mit hangok, vagy kabócák, vagy az emlékek. Idióta, nem? Ez kb. A halálát jelentette volna. De hát nagyon egyszerű, nagyon jól tudjuk, hogy egyszerű figura. Ez egy gyilkossági kísérlet volt? Szerintem igen. Aha, akkor meg akart inkább ölni magát, csak hogy megszűnjen ez az egész, amit most átél. Szerintem igen. De amúgy Jim szerintem ismeri annyira Randallt, tudta jól, hogy attól függetlenül, hogy egy egyszerű ember, szerintem soha nem bántan egy lányt, vagy egy nőt, egy fiatal lányt, meg pláne nem használná ki. Aha, jó. Itt annyi a továbbiakban, hogy hát ugye közben, ugye hát az egyik éjszaka folyamán, itt azért telnek az ilyen napok, nem egyik jelenet a másik után van, de hát most így beszéljük ki, de itt Sarahhoz újra elkezdenek beszélni a hangok, és hát ugye másnap el is megy a bolthoz, ott tudatja vele, hogy mi történt, hogy igazából megtudta az infót, hogy lényegében ugye a Fatima az eltűnt, és hogy legalábbis, hogy azt hiszik a Bold és az Alice, hogy ugye elment valahová, de nem tudják, hogy mi történt igazából, és itt mondja nekik a Fatima, itt mondja nekik a Sarah, hogy elrabolta valaki, azt közölték vele a hangok, tehát ez nem segítség, mert akkor elmondta volna a hang azt is, hogy hol van, itt csak szórakozik ez a hang, Mulatnak rajta. hogy mulatnak azon, hogy ez történik, és nem tehetetlenek a szereplőink, és ezt a Sarah által így közölték a Bolddal, hogy ezáltal is mint egy belerúgjanak egyet, hogy hihi. Tehát tudták, hogy nem fogják megtalálni. És a végén akartam nektek feltenni ezt a kérdést, aki ezt az egészet irányítja, ugyanúgy az időben tud utazni össze-vissza. Mert ez tudta, hogy nem fognak odaérni. Igen. Ez így nagyon jó elmélet, így most belegondolva, persze. Az, aki itt van, az szintén utazhat az időbe bárhova ezen a téren belül. Megvan neki az egész sztori, és valószínűleg azt is tudja, hogy mikor lesz vége. De tudod, mindig arról beszéltük, hogy mindig azt mondtuk, hogy nem, szerencséjük volt, meg túlságosan előre meg volt tervezve. Nem volt megtervezve, mert megtörtént. Tudja jó, hogy meg fog történni. Jó megközelítés, és azt gondolom, hogy akár még működhet is, nyilván nem 100%-osan, szerintem ők se tudják azért nagyon befolyásolni, viszont azért terelgetik az eseményeket. Lehet. Na, menjünk akkor tovább. Annyi, hogy a Donna az nosztalgiázik egyet a Fatimáról, hát ugye, mivel hát szerette, ezért úgy dönt, hogy nem árulja be. Hát a Bold igazából elmondja neki, hogy úgy néz ki, hogy elrabolták, ezért hát összerántják a jó népet, ugye elmondják nekik, hogy a Fatima eltűnt, és hát segítséget kérnek a kereséshez, itt párokat alkotnak, érdekes módon ugye az LG az Alice-nek segít, itt annyi, hogy összeáll egy Donna Agosta páros, egy Kenny Bold, na mindegy, a párokat nem mondom el, de úgy mindegyiknek úgy igazából van egy ilyen érdekes kis szösszenete, de annyi, hogy közben meg ugye a Fatimának hát látványosan megnőtt neki a hasa. Az is érdekes itt, hogy a titkos ajtón, vagy a titkos szobán belül
felfedez, ahogy menekülni próbálna egy ilyen titkos csapóajtót, de hát ugye nem bírja kinyitni, de ez is a későbbiekben fontos lesz, de itt ennyi a Fatima. De várjál, de mennyire hülyének ahhoz lenne, hogy leszed egy dolgot, amivel tud harcolni, megvágja a kezét, a támadójának megvágja a kezét. Hát milyen hülye ez? Hát miért nem szúrt a hasba? Hát nem akartam megölni. Ezért azt megölte a Tilit. De azt nem ölte meg, hanem átvette az irányítást felette valami, és az ölte meg a Tilit, de nem akart ő megölni az RG-t, persze, tudja azt, hogy itt az RG az befolyásolva van. Jó, de attól függ, elhajítod a kést. Sose volt normális, Fatima. De itt annyi van, hogy a Viktor ugye hát ki akarja baltázni a röptetőfát, de hát azért közben megjelenik neki a fehérruhás kisfiú, megállítja, hogy ez a fa... Kedvenc karakteredet kihagytad. Ki megy be hozzá, amikor dobálja ki a dolgokat? Hát mondom, a Klárát mindig belerakják szituációkba, jelentéktelen szituációkba, de mindig jelen van a Klára, de ez nem olyan fontos. Hát itt volt egy ilyen ágosztás rész is, az is tök jó volt, hogy mikor ment ott ki a Baltán, és hát mondja neki, hogy meg a Kenny is, hogy mindenki fél így tőled, amely mondja, hogy hát helyes, féljenek is. Jól teszik, de ezek ilyen lényegtelen dolgok. A lényeg, hogy eljut oda a Viktor, hogy kivágja ezt a fát. A fehérruhás kisfiú megállítja, hogy ez a fa fontos, ne tegye. És itt érdekesség, hogy azt mondja a Viktor, hogy hát ugye megváltoztál, ugye látunk egy ilyen színész cserét a fehérruhás kisfiúnál, de én ezt szerintem egy beleírt dolog, mert azt mondja a fehérruhás kisfiú, most majd minden megváltozik, hogy ezért változott ő is, de én szerintem itt annyi történt, hogy 2 évente jönnek az évadok. Ez egy szellemfiú. Az eredeti színész az már nem kisfiú, az már nőtt annyit, hogy le kelljen castingolni, le kelljen cserélni, és beleszőni egy ilyen magyarázatot, de itt az egész annyi volt, hogy ez egy szellem gyerek, aki nem öregszik, de öregedett a gyerek. Szerintem azért volt ez a csere. Nekem egyik fel se tűnt. Hát jó, megváltozott, igen, ez jó magyarázat volt, amit mondta, hogy valószínűleg kiöregedett a színész, és így akarták cserélni. Igen. Szerintem se ennyi történt. Na, akkor igazából a rész végéhez érünk, itt annyi, hogy a párok közül a Tabitha és Julie páros, itt elmennek ahhoz a kamionhoz, ahol igazából a Viktorral rejtőzött még annó, de itt megjelenik az egyik gyerek, egy ilyen szellemkislány, és ez utat mutat nekik, elkezdik követni. Itt annyi, hogy a Fatimát közben lefogja, megjelenik neki a szellemnő, és befogja a száját. Hát ugye az azért történik, mert a Viktor itt van lent a pincében, ugye muszáj volt lefogni a Fatimát, nehogy valami zajt csapjon, mert hát a Viktor az ide jött egyfajta, hát nem tudom, bánkodni, igazából ő itt látta utoljára az édesanyját, és most benne full az motivál, hogy miatta halt meg a testvére és az édesanyja, és ő most ide lejött. Igen. Ez a jelenet, ezt tudjuk, miért kellett bele, hogy testet tud ölteni, mert ő lesz az, aki a végén ugye... Bábáskodik majd, igen. Ja, de végül is ide vezette a szellem kislánya a Tabithát, itt ő most lejön, megtalálja itt a Viktort, és hát próbálja megvigasztalni, és amikor áttöleli, végül is megkapja, vagy hát visszakapja a korábbi élete emlékeit, ugye megkapja a Miranda emlékeit, és annak újra éli a halálát, ettől tökre bepánikol, kiborul, és itt van az a rész, hát, hogy láttuk, hogy a Smiley ölte meg a Mirandát, és itt azt is láttuk, hogy ezek igazán tudnak sprintelni is. Érdekes, hogy eddig nem lehetett őket látni szaladni. És most szerintem a Miranda mint egy olyan határt lépett volna át, amit ők nagyon nem akartak, és mindenáron meg kellett állítani. Lehetséges, hogy ez egy olyan pillanat volt, amit a jövőben nem láttak. Lehet, mert ezt a kisgyerek kavarta meg a Viktor, ezt a dolgot. Nem így tervezték, lehet előre. Nem tudom, de itt annyi, hogy itt annó igazából a Zsoltinak lett igaza, mert ezt annó mikor néztük, ő már akkor ennél a jelenetnél is azt mondta, hogy ez reinkarnálódás. Én meg azt mondtam még itt ennél a pontnál is, hogy igazából a Tabitha az a Viktornak a húga, és igazából nem a Miranda halálát élte újra, csak mivel kislányként utána szaladt, ő látta, hogy megölték az anyját, ott rejtőzött az egyik fa mögött, vagy bármi, de ő látta, és én azt hittem, hogy ezt éli át újra a Tabitha,
úgyhogy itt a Zsolti talált be, én meg mellé lőttem. De itt ennyi volt, itt igazából így zárt a rész. Menjünk a következő részbe. Itt igazából úgy kezdődik a rész, hogy az Alice eljön ide a bolthoz, aki éppen tanácskozik épp a Kennyvel, az is itt van, de itt azt mondja az Alice, hogy az LG tud valamit. Ugye tudja, hogy hol van a Fatima, tök jók ezek szerint a megérzései, mert hát annyit beszélt ott neki a gyerek arról, hogy Fatima biztonságban van, hogy talán, hogyha baba majd megszületik, akkor az mind segít rajtunk, kijutunk innen, hogy ez gyanús lett neki. Kinek ne lett volna gyanús egy ilyen hülye? Hát nem tudom. De itt annyi, hogy eljött az apjának ezt az infót elmondani, mondja is a Kennynek, hogy menjenek akkor és figyeljék meg az LG-t, tartsák szemben az LG-t, ő meg elment Sarahért, mert hát ismerős volt neki ez a sztori. Egyből a Sarahra gondolt, hogy a Sarah-t is ezzel letették a hangok, mi van, hogyha tényleg az LG-t is, és azért teszi, amit tesz, mert de itt ennyi volt. Piszkosul leszűkült a végére a karakterek. Tehát szinte csak őket láttuk. Igen, ebben a részben, és hát igen, full ezt a 4-5 szereplőt mutogassák. De itt nekem az is tetszett, hogy ugye viszi a Bold Sarah-t, ugye a közösségi házhoz, hogy ugye beszéljen az LG-vel, mondja meg neki, hogy ezek a hangok, ezek nem segíteni akarnak. Ezek így jó, tényleg épül ez az egész, amit majd történni fog, de van itt szerintem egy baromság. Ezt beszéljük majd ki. Az LG-t körülveszik, mikor épp indult Fatimához, igazából csak követni kellett volna. Minden idióta ezt tette volna, de ezek inkább szembesítik, hogy tudjuk, hogy tudod, de mi tudjuk azt is, hogy rosszul tudod, csak te szentül hiszed, hogy jól tudod. Hát most nem értem, miért nem lehetett követni? Az volt a lényeg, hogy figyeljék, azzal küldte oda Kennyéket, hogy figyeljék. Tartsák szemmel. Gondolta volna az ember, hogy azért, hogy lekövessék, hogyha magára marad, akkor úgyis visszamegy a nőhöz. Egyébként igen, élvezetőbb lett volna csak követni. Hát persze, más filmekben ez úgy szokott lenni, hogy ilyenkor adnak neki egy kis teret, hadd szökjön oda, hova akar, és elvezet oda, hova mi akarunk menni. Ehelyett ez baromság volt. Ez nekem akkor is néztem, hogy Jézusom, hát már pakolt a táskájába a gyerek, és ment le a lépcsőn. Adunk neki egy kis teret, és kövessük. Egy jó fél méterről, úgyse veszi észre, milyen idióta. Vagy a közösségi háznak felmentek volna a tetejére, azt is belátni az egész területet. De itt annyi, hogy hát ugye elkezdik vallatni, tökre tetszett, hogy ugye az Alice-nek az volt a dolga, hogy csúnyán nézzen az LG-re, és ezt le is hozta. Hibátlanul lehozta, csak annyi, hogy csúnyán nézett. Itt az LG megint elmondja, hogy igazából a baba és a Fatima segíteni fog hazajutni, nem fogja elmondani, hol vannak, és hogy őt igazából egy angyalnak melózik, hát ne nézzék már hülyének. Ez a józan bolond. Legveszélyesebb. Hát a Sarah szerint ugye, hogyha hisz abban, hogy tényleg segít ez az egész, amit tesz hazajutni, megmenthet mindenkit, akkor igazából nem fogja elárulni. Ezért a Bold úgy dönt, hogy bekeményít, elmegy a szerszámokért, itt a Carthy atya egy kicsit szarkasztikusan próbál vele beszélni, hogy ugye nem helyes, amit tenni akar, innen már nem lesz visszaút, tehát Bold ugye a kínzást válassza. Igen, erkölcsi dilemmát adott neki. Igen, de vajon miért? Nézzük abból a szemszögből, hogy Carthy atya azért van itt, hogy szart kavarjon, és őt a rossz dolog irányítja, akkor azért volt ez a párbeszéd, azért volt ez a bizonytalan... Húzza az időt. Így, hogy húzza az időt, és vagy eléri azt, hogy ne kínozzák meg, mert akkor még a végén el fogja mondani, hogy hol van. És az volt tényleg a dolga, hogy húzza az időt ezzel a kis erkölcsi beszéddel. De itt annyi, hogy hát Bold ugye visszamegy a nagyházba, ott leküldi a többieket az emeletről, ugye kezdi az egészet, hogy kipakolja a kis szerszámokat, hogy hát ha megijed a gyerek, és mégiscsak el fog járulni. De hát az megint mondja, hogy ő nem fog beszélni, és hát itt a Bold kénytelen megkínozni, de még előtte kap egy Polaroid üzenetet, az LG szerint hát ugye így üzen az angyal is, hogy ezt a Boldnak címezte, és tök érdekes, hogy az a ház látható a képen, Amit megvettek neki. amit így van a leszerelése után, megvett, oda akart költözni a családjával,
És hát az LG szerint ez azt jelenti, hogy így akarják megállítani a Boldot, az angyalunk abban, amit készül tenni, hogy ne tegye, mert mind hazajutnak. Igen, egy kicsit olyan volt, mintha alkut ajánlott volna ezáltal. Nagyon kíváncsi volt a gyerek, hogy mi van a képen, és hát ugye amikor megtudta igazából, ez csak ráerősített arra neki, hogy itt nem szabad mondanod semmit, mert a hazaút lesz a cél. Lehet, hogy ez az ember itt nem érti a kalapáccsal a kezével, de te érted, ne köpjél. Így is lehet néznie. Na, akkor itt annyi, hogy hát ugye megkínozza az LG-t a Bold, megjön Agosta, és hát megzavarja a bulit, hogy lemennek vitázni, de a Sarah az bemegy az LG-hez, és hát lényegében annyi, hogy tök jó a párbeszéd, amit itt nyom az LG-vel a Sarah, minden szavát imádtam, itt én lényegében nem engedi Bold lelkét elveszni, az övé már elkárhozott, ezért majd kiszedi belőle, amit ki kell. Igen. Annyi, kikapta a szemét egy csarhúzóval. Tök jó volt ez az egész, hogy így beszélget az LG-vel, de ő már halad a földön levő csavarhúzóért, és amikor már a kezében volt a csavarhúzó, akkor már az LG is tudta, hogy ajaj, mi fog itt történni. Az egész kurva jó volt. Tehát ez az egész jelent, hogy meg volt csinálva, de már egyszer nem tudom, amit akartam ide mondani. Mindegy, ami biztos most, hogy elmondta ezt a jelenetet, és eszembe jutott, megint kirázott a hideg. Egyébként nem akarom most, hogy én is a árát elővegyem, hogy mennyire jó volt ebben a jelenetben, pedig ez fog következni. Tehát az a rész, amikor nézi ott a szerszámokat, és közben LG-t hallgatja, és LG azt magyarázza, hogy csak nehogy mindegy visszajön a Boyd, mert hogy jaj, de fáj a kezem, és ő már tudta, hogy neked nem a Boydtól kell félned. Tehát ez ki volt ülve az arcára a Sarahnak. Ja, és hát ugye megtudta, hogy a zöldségpincében van a Fatima. Igen, de egyébként LG-t is meg kell dicsérni, amikor odafordult felé Sarah, tehát a gyerek, az, amit lehozott színészetbe, hogy úristen, ez most így látszik rajta, így boldogan mondja neki, hogy meg tudom győzni, mert vele is ugyanezt történt, hogy a hangok. És akkor megfordul és ránéz, akkor látszik LG arcán, hogy bászeg, most 10-szer többet fogok kapni. Jó volt ez az egész, Sarah talán itt volt a legjobb, ez nekem is végig tetszett. Meg tényleg az egész párbeszéd, ahogy itt lezajlott, hogy az ártatlanságáról beszél a Sarah, hogy mikor meglátta, már akkor is így rögtön megsajnálta, mert látta az ártatlan gyereket, és tudta, hogy ez a hely majd mit fog tenni vele. Idő kérdése, ő magát látta benne, ő is ártatlan volt. Így kell ezt csinálni, az ilyenek miatt jó ez a sorozat. De menjünk tovább, hogy beleraktak egy ilyet, hogy a Viktor és a Harry ugye elmennek, ahova is végül is Viktor eltemette az édesanyját, és most ugye kiderül, hogy az Eloise is itt van eltemetve. Itt igazából megjegyzi a Viktor, hogy nem biztos benne, kevés maradt belőle, hát kislány volt még, de elméletileg az Eloise-nak a maradványait végül is ide temette. És ezáltal nem jókor volt ez a jelenet is elhelyezve, mert nagyon sok nézőben szerintem az volt meg a képzavar, hogy a Tabitha lesz a Viktor húga. A második évadban, mikor a Viktornak beugrott először, hogy neki a húga is itt volt, ott egy másik kislány volt, mint amit a Tabitha most itt a harmadik évadban, mint egy saját álomjelenetét, mint egy olyan gyerekkorában álmodta, az egy másik kislány volt, de én ezt is az öregedő gyerek casting cserével próbáltam. Azért más a két kislány, mert idő közben változott az egyik, és ezért kellett egy kisebb. Az engem nem zavart, hogy a latino, a félig meddig latinónak tűnik a Tabitha, az teljesen mindegy. De itt ezért volt ez a rész, hogy avval a nézővel, akiben ez volt meg, mint akkor bennem, itt most elvágják, hogy oké, akkor mégse Eloise az, itt van a sírja, ide temette a Viktor. Hát de nem biztos, hogy őt temette, de azt mondom neked még mindig, hogy Clara. Lehet, mert benne van az, hogy nem biztos. Hát mondja, hogy kevés maradt belőle, nem tudja ő se, hogy az Eloise az. A kislányt azt valószínűleg nagyon szétszedték, mert ugye eddig láttuk a halottakat, még az első évad kibeszélőnél a Zsolti meg is jegyezte, hogy az arcukat épségben hagyják. Ennyi erővel felismerhette volna az Eloise-t, hogy ki az, de nem tette, mert ezek szerint a kislányt annyira szétszedték, lehet, hogy okkal, hogy ne tudja beazonosítani, csak higgye azt, vagy nem tudom. De még élhet. Még a Clara,
az lehet a Viktor húga. Igen. Egyébként érdekes, hogy így ki emelte, hogy az anyukáját ide temette el, meg a tesót, ami megmaradt belőle. Kiemelte ezt a részt. Letudhatták volna, így ahogy mondod, ez itt az anyu, ez meg itt az Eloise, pont. De bekavartak, elültették a kétséget, hogy nem biztos, és valószínűleg okkal. Máskülönben le tudják tisztábban ezt a jelenetet. Ez az, ez amaz, itt meghaltak, csók. Hogy nem? Tudja anya, vagy ennél már. Igen. Igen, tehát erre az a baj, hogy én sem nagyon tudom, mit válaszoljak. Igen. Na jó, menjünk tovább. Itt van egy Julie és Ethan éttermi jelenet, hogy ugye Julie elmondja neki, hogy mire képes, mi történt vele, és hogy hát talán vissza utazhat, és megmentheti Tien-Chient. Ugye a srác az elmondja neki, hogy igazából akkor az ő történetei szerint, ugye akkor ez így nem így működik, visszamehet, de a sztori örökre úgy marad, ahogy elmesélték. Ezt így kimondja a kisrác. Igen. Hát itt annyi, hogy a továbbiakban, hogy a Tabitha próbálja elmagyarázni a Jimnek, hogy hát mi is történt vele, mit élt át ott a Viktorral közös jelenetben, de hát ugye ő se nagyon érti, ezért tök jó, hogy a Jim megy el a Jade-ért, hogy hát ha azt tud segíteni, ezt az egészet megérteni, ez így tök jó volt, hogy így most már ennyire segítőkéz, nem önmaga fasztorlasz a Jim. Meg fel van vezetve az a jelenet a legvége. Igen, abszolút. És itt annyi, hogy ugye a Jade-nek az elmélete, az energia az nem vészel, csak átalakul, ez ilyen már ilyen reinkarnálódásra utalgató mondatok, de végül is arra jut a Jade, hogy hát nem is az a fontos, amit a Miranda tudatni akart a Tabithával, de a lényeg az, hogy is került oda, az egyik szellem kislány vitte oda, és mutatta meg neki, amit majd a Miranda akart közölni, idézőjel, de a lényeg a szellem kislány, és hát próbáljuk meg oda elmenni, ahol ezt a kislányt mint egy megláttad, és hát ugye megint az van, hogy elmennek a kamionhoz, így hármasba. Itt megkapjuk azt az infót is, amit ugye már a Tabithánk így tud, de most már így a Jade is megtudja, hogy ugye mikor a rettegő gyerekek a köveken feküdve, ottan nem is tudom mi volt, ott talán valami áldozat, vagy bármi ilyesmi, de ott lényegében a reményük, elmondta, hogy mit láttak utoljára a gyerekek, ugye a plafonon, idézőjel plafon, de ott volt egy luk, és a gyökerek fonódtak át rajta, és az jelet formát, de itt annyi, hogy a reményük a gyökerekbe szállt, és hogy ebből lett a fa. Igen. De ezek szerint eredet története az utazó fáknak. Vagyis hát azt akarták sugallni. De itt ez tökre tetszett, hogy a Jade is besokalt már azon, hogy a kurva anyátokat ne rébuszokba kérjetek segítséget. De itt összeteszik még a buksiukat, így hároman, de annyi, hogy ugye hát 10 szám volt a palackokban, 2 tükrözve, ez 12, és igazából a Jade az próbált mindent összehozni a 12 számmal, mit tud ebből összehozni, de hát nem sikerült neki semmit, és igazából itt a Jim segít megfejteni ugye a palackos fa rejtélyét, azáltal, hogy talán a számok, azok hangjegyek, ugye azok is 12, és annyi a lényege, hogy innentől fogva igazából a Jade hamar összedobja a dallamot, mint egy elkezdés, utána már emlékként jön ez vissza neki, de annyi, hogy itt igazából jobb lenne nem a városba hegedülni, úgy eddig a zene okozott kis problémát, veszélyforrás volt, ezért inkább elmennek az erdőbe a fához, hogy majd ott hegedül, eljátsz ezt a dallamot a Jade. Azt hozzá tudom fűzni, itt zavar van. Zavar van. Az. Én is érzem, igen. Ez tipikusan olyan jelenetem, amit nézel, azt akkor várod is tőle, hogy el is magyarázza, mert de a végét. Sok a hiányzó puzzle darab, még így is, hogy oké, neked itt ezt a részét a puzzle-nek már értened kéne, de igazából ködös. Az. Na akkor annyi, hogy itt igazából közben a Fatima, hát ugye ki akarta vágni magából a gyereket, de ugye a szellemnő ebben megakadályozta, és hát rögtön kb. Ennél a jelenetnél meg is kezdődik a szülés lényegében, mert elfolyik a magzatvize, a kimonós nő az lebábázza a szülést, se perc alatt megvan az egész. Tök jó, hogy közben már
azért hallani, nagyon szépen össze van mosva. A Jade egész máshol, de már játsza a dallamot a hegedűn, és a zene az már itt van a szereplőinknél. Tök jó megfesti ezt az egész jelenetet. Baromi jó volt, tök jó volt a Fatima is, ahogy ezt így lejátszotta, így idézőjelesen a szülést. Tök jó arckifejezései voltak, viszont szerintem van itt egy hiba. Igen? Ez a szellemnő kiveszi még burokban mondjuk úgy egyelőre, hogy a babát, de figyeltétek, hogy a hasa az ugyanúgy akkora maradt, miután kivette belőle is, mint előtte. Én nem tudom, nem láttam még ilyet, de szerintem a pocak ilyenkor már nem akkora. Igen. Meg arról is beszélünk, mint egy gilisztát szült volna, kicsit olyan volt az a magzatborokos rész. Hát már annyi, hogy burokban volt. Egyébként vannak gyerekek, nagyon-nagyon ritka, de van olyan gyerek, aki tényleg burokban születik meg. Mindegy, ez a legkevesebb szerintem a zavar. Tényleg itt ilyen hiba volt a Matrixban, de annyi, hogy végül is ugye a Sarától megtudták az infót, gyorsan eljöttek ide, ugye megjönnek a boldék, a szellemnő meg ugye fogja a kis burokba levő magzatot, és hát lemegy a csapóajtón. Érdekes, hogy közben meg a Fatimának is a szülés közben volt valami egyfajta látomás, amit mi nem láttunk, de ő látta, mert itt ő nyomja a kis háttérinfót, azt mondja, látta, hogy mit tettek, már hogy így a múltban ezek a szörnyeink, és azt mondja, mert az, szóval van itt valami, ugye, ami mindennek az ura, nem csak az van, hogy nem tudjuk mi van, vagy azok a hangok, meg a sejtelmes. Itt ez egy kicsit már egyfajta ráközelítés az egyfókuszú problémára, mert azt mondta a Fatima, hogy az elhittette velük, hogy örök életet kapnak a gyerekeik életéért. Hál' égnek, hogy Kaid mondott, hogy az, nehogy véletlenül megtudjunk valamit. Na, de itt annyi, hogy ugye a bold az lemegy a szellemnő után, ez a csapóajtó lényegében levezetett a barlangokba, igazából a szörnyek már mind itt vannak, itt annyi, hogy a szellemnő lerakja a földre a burokban levő magzatot, a babát, ami megnől, újjászületik, és hát a Smiley az kurva jó, tök félrevetés még mindig ez a mosolygó idióta, baromi jó volt, és hát azért született újjá, mert hát az alku még mindig él, nincs átverés, megkapták az örök életet. Igen. Vissza a másik szereplőikhez, itt annyi, hogy közben megjönnek a gyerekek, Jade és Tabitha is megkapják a korábbi életeik emlékét, Tabitha elviharzik, hát a Jim ugye utána megy, Tabitha végül is elmondja neki, amit hát tud, lényegében, hogy ő és a Jade az újjászületései a faluból származó embereknek, ő neki volt a korábbi élete a Miranda, Christopher meg a Jade-nek, és hogy eredetileg ők egy pár voltak, már nem a Christopher meg a Miranda, hanem még korábbról. De itt annyi, hogy a Tabitha az egyedül szeretne maradni, el is megy innen, és a Jim meg ugye hát félrevonul, elmegy egészen odáig, ahol végül is a lakóbusszal annó ő ide került, ott van felborulva a kis lakóbuszuk, megjelenik a Julie, de ugye látszik, hogy ez a Julie másik Julie, mert picit idősebb, rövidebb a haja, szóval itt jelenleg most két Julie van, az egyik ott beszélget az étteremben az Ethannel, a másik a jövőbeni, ez majd csak el fog jönni ez a pillanatja, próbálta az apját megmenteni, de ezt a jelenetet itt most lássuk élesben először, és ugye a Julie az itt van, már jelenleg is, szóval ez így történik, ahogy történik, felfedi magát, úgy látszik a főgonoszunk, a sárga ruhás, mondjuk úgy, hogy démon, és kinyírja a Jimet, egy főszereplőt, az alap, sőt igazából a főszereplő családnak az egyik tagját. És itt hozzátenném, hogy igazad volt, akármit csinál Julie, akárhányszor jön, a múlton nem tud változtatni. Így van, és itt van egy érdekesség, amit mondtál, hogy akárhányszor jön, és ez volt a tévhit az interneten a rész után, én olvasgattam hozzászólásokat, annyi, hogy itt azt hitték az emberek, hogy na majd a Julie az majd máskor is meg fog próbálni ide visszajönni, hogy előbb-utóbb majd, hát a Jim most meghal, de nem fog halott maradni, előbb-utóbb sikerülni fog neki megmenteni az apját. Hát ez így nem fog megtörténni, mert hogyha
Az megtörténhet, hogy Julie többször próbálkozik ide visszajönni, de nem, mert akkor itt, már most láttunk volna 2-3 Julie-t. Ez fix az időben. Az, hogy a jövőben a Julie még eljön ide párszor, hogy hát sikerül, akkor itt lett volna már az összes Julie, és mind kudarcot van. Igen. Kb. Úgy, hogy mint a visszajövőben, mikor a csávó kívülről nézte magát, hogy megtörténjen ott a kocsiba, hogy kiüti a Biffet, de addig az ottani énjét csak nézte. Ott lehetett több a saját énjéből, Igen. de érted, akkor az már itt van most is. Én értem, hogy mondasz, az a lényeg az egésznek, hogy egy bizonyos pontban a jövőből több idővonalról jöttek volna ide, mert ez a rész itt, ez fixen megtörtént már azelőtt a jövő előtt. Tehát, hogyha ide valaki vissza akar jönni, 1 vagy 2 év múlva, vagy 100 év múlva jön, ez a fix pont, ez egyszerre kell itt megtörténnie. Így van. Az már akkor is itt lenne. Akkor most erre válaszoljatok, hogy akkor hány démon, vagy hány istenség, vagy Elder-God, vagy mi az apja fasza őslény van itt, mert tudjuk azt, aki életet adott, aki örök életet adott ezeknek. Az biztos, hogy fixen egy. Igen? A zenedobozos. A zenedobozos, az akkor az 2. És ki sugdolózik. Meg hát itt van a szellemnő is. Igen. Vagy lehetséges, hogy mondjuk a fixnek a csatlósai. Azt már úgy mondtam, hogy ez a kimono ruhás nő, ez csak szolgálja ezt a lényt, és azért mondtam én az elején a Klárát, hogy figyeljük, mert azt gondoltam, hogy akkor még nem tudtam, hogy a jó, mondtam is, hogy nem tudom, hogy a Klára jó vagy gonosz, de én úgy gondoltam, hogy ha a Klára az gonosz, akkor ez a sárgaruhás ember van így közéjük beépülve, egy ilyen hétköznapi álca, aki mindig szem előtt van, vagyis hát mindig feltűnik, de lényegében senki nem foglalkozik vele. Én azt gondoltam, hogy így figyeli meg őket ez a lény, de hogyha a Klára az valamilyen jót képvisel itt, akkor azt még úgy nem tudom, hogy hova kihez kötni. Lehet, hogy a Klára az csak szimplán egy kövér nő. Kisfiúról se feledkezzünk meg, mert az is, mintha egy külön csapatba játszana. Igen. Remélem, hogy kiderül. Ezért is várom a 4. évadot, amit igazából már ma este elkezdhetünk. Igen. Ugye elmondtuk a lényeget, hogy végre fölzárkoztunk a 4. évadhoz. Itt a teóriák majd igazából most fornak ki. Majd meglássuk, hogy elrontsák vagy nem, de itt a végére, a legvégére annyit, hogy a sárga ruhás emberről kifejtek pár dolgot, ugye van pár elmélet a neten, de én a legnagyobbat tegnap futottam bele, és méghozzá nem is a kiút kapcsán, hanem a PlayStation exkluzív Saros kapcsán, ami rögtön egybefüggést hozott számomra. Kicsit utána néztem, és baromi érdekes az egész, hogy hasonló karakter a horror irodalomban jelenik meg, amit a 19. században vetettek papírra, ami hát nem olyan népszerű, mint az H.P. Lovecraft világa, de bizonyos körökben alapműnek számít. Igazából a könyvben szereplő város neve Carcossa, ez egy misztikus túlvilági hely, ami kívül esik a téridőn. Kezd ismerős lenni. Carcossa egy hanyatló, álomszerű hely, ami a valóság és az őrület határán van, és ezt az egészet uralja, vagy hát kapcsolódik ehhez a rejtélyes sárga király alakjához, aki ezt az egész helyet uralja. Ugye ez egy sápadmaszkos, sárga ruhás ember, aki ezt az egész hanyatló, álomszerű, őrült világot uralja. 100%-osan innen merítettek Ez az jó. alkotót. Tetszik. Ugye maga ez a hely ugye az emberek elméjét a rontásba taszítja ebben a világban. Carcossa egy veszélyes hely, ami játszik az emberek elméjével. Ez full innen lett inspirálva, szerintem ez az egész alap. Meglátjuk. Már ma este. Ha minden jól megy, már ma este. Na jó, akkor végül is ennyi volt. 2 részenként jövünk egy újabb kibeszélővel, és reméljük, hogy jó lesz. Okés? Szerintem jó. Na, akkor sziasztok! Hello. Sziasztok!